Sziasztok! Megálltam egy parkolóban, ahonnan pár száz méter a tenger. Remélhetőleg a kaput nem zárták be. Nézzük meg! Neten azt írták, hogy rendszeresen bezárják a kaput. Hát kiderült, talán szerencsém lesz. Wow! És ki tudok menni a tengerhez? Nagyon bátran elindultam így partot megnézni. Az lesz durva, ha mire visszaérek, bezárják a kaput és terítés kell másznom. Egyébként itt van mellettem a kamionos parkoló. És annak az útnak a végén a tenger. Hát senki nem mondta, hogy könnyű út van rá. Szántóföldenek. Ne legyen. Ha azt mondom, hogy elhagytam a cipőmet ebbe a sárba, meglepődtök? Mikor sikerült fölvennem a cipőmet, visszairányba elhagytam a másikat. Az ember mit meg nem tesz a tenger látványáért. Én már 2 cipőbe, csatagsárosan, de már csak azért is oda megyek. Sajnos vissza kell indulni. Vár a munka, vár Németország. A nap kérdése, vajon kizártak, vagy vissza tudok menni? Ezt nem hiszem el. Azt hiszem, kerítést mászunk. Na, így sikerült átmásznom. Hát fölakadtam a kerítésen. Sikeresen felhozzoltam magam. A gatyámat kiszakítottam, de legalább visszajutottam a kamionhoz.